50 000 doboz, ez a cél. Nagyon szeretnénk azt, hogyha december 1 és december 19-e közötti időszakban Magyarországon, azon a 200 gyűjtőponton, cipősdoboz gyűjtőponton, ahol munkatársaink várják az adományokat, összegyűlne ez az 50 000 cipősdoboz. Amikor arra gondolok, hogy ez mennyi gyermeknek okozhat örömet, akár az országhatáron belül, akár kívül, akkor egy kicsit így összeszorul a szívem, és arra gondolok, hogy még többet, még többet, még többet, mert nem szeretnénk azt, hogy legyen egy olyan gyerek, aki nem kap ajándékot az idei karácsonykor, hogyha lenne olyan gyerek, olyan árva, olyan nagycsaládos, akinek nincs arra lehetőség, hogy a karácsonyfa alá ajándékcsomagot tegyen, és ezért megteszünk mindent. A Baptista Szeretetszolgálat munkatársai azon dolgoznak, majd a cipősdoboz gyűjtő várban, a Deák téren, és még minden megyeközpontban, áruházakban, utcákon és tereken, hogy összegyűjtsük ezt az 50 000 cipősdobozt. Ebben te is segíthetsz, ebben te is partner lehetsz, és nagyon jó reménységgel vagyunk, hogy az, amit elkezdtünk, amit hitben kezdtünk el, hogy ez meg fog valósulni, ez meg is fog történni. Kérlek, hogy csatlakozz hozzánk, hogy te is részese legyél annak, hogy összegyűlt 50 000 cipősdoboz.